Vadabb kiadás, mert nem zárulhat így le ez a sorozat. Ha elaludnék örökre, nem kelnék fel, meg semmi élet, velem maradnál le, vagy keresnél mást. Veled maradnék. Úgyhogy egy helybe alszom. Igen, veled maradnék. Hagyjál már. Ja, és jönne át a második barátod közben. Ha egy lakatlan szigeten ragadnánk, és csak egyikünket menthetnéd meg, ki ülne fel a helikopterre? Én vagy anyukád? Megérkeztünk. Istenem. Anyukám. És ezt azért mondom, mert akkor Anyukád! mi ott maradunk. Te nem vagy ott? Ja. Én kösz, hogy ott hagynál engem, hogy lakatlan szigeten. Erre akkor ugyanazt mondom, hogy anyád hoznám haza, mert te hazajuttatod magad. De ez nem válasz, ezt nem, nem, ez a ezt válaszom. Ezt nem fogadom el. Velem leszel örök életedre, de nem mehetsz fodrászhoz és körmöshöz, vagy bárkivel lehetsz, és a legdrágább szalonokba járhatsz. Jó, a hajamat azt le tudom vágni magamnak. Az remek lesz. Körömet is megtanultam magamnak megcsinálni, szóval... Akkor engem választasz? Igen. Jó. És most jön a number one. Ja. A numero uno. Macklemore ide jönne, és egy jegyet adna, amivel bemehetsz az összes koncertjére, a VIP-be, vagy maradsz velem itthon fifázni. Egy éve várom, hogy jöjjön Macklemore a szigetre. Két dolgot utálok, Kitty, itthon ülni folyamatosan, és fifázni. Bukovári. Sajnálom, Macklemore. Mi? Hagyjál! Sajnálom. Hagyjál a kamuddal! Be kell érjem a Spotify kiadásoddal, és a TV előtti koncertekkel. Itthon maradnék veled. Na, látjátok, ez nagyon nagy kamu.